Mit főzek, mit főzek, azt nézem, hogy mit félne, hogy főzek. Megtaláltam, hogy mit főzzél? Ó, rántott tököt csinálok. Majd akkor ráncs kint a tököre. Ah, Ránt kint a tököre. jó van, cigány az rántott tök lesz. Rántott tök lesz, gyerekek. Laci férjem rántott töke. Gyereki. Gyerekek, mindjárt kihalászom bele a... Megvan, nyert ügyem van. Laci férjem, rántottök! Laci férjem, rántottök-e, amit hozott? Tehát készítsük el a rántottökét, tököt. Prézli! Semmi gáz, gyerekek, segítek. Nagyon szép és jó a Laci, amit hozott tökét. Úgyhogy ezt megcsinálom. Te ránt a tököt. Úgyhogy gyerekek, visszatéve dolgokra. Nyilván gyerekek, ide belakjuk. Igen, már kell sűni. Gyerekek, úgyhogy valójában igen. Már kifordult a kezembe egy kis baki, gyerekek. Sziasztok, drágám, sziasztok, már ilyen rosszabb vagyok, akkor itt vagyok, visszajöttem. A Laci rántott tökével, nagyon finom, guszta és szép, amit hozott nekem. Nézzük meg. Ha. Nézzük meg, drágáim, hogy milyen lesz valójában. Igen, ezt nézzük meg mindjárt. Nos, drágáim, konkrétan nézzük meg, hogy ez milyen lett. Ezzel rántottuk, Lacinak a rántottukét megkóstoljuk, megkóstoljuk. Amit hozod? Só? Sótlan a töke. Gyerekek, picit. Kis oregánót. Mindjárt ízes ebben a töke. Volna, miket nem találok én. Nézzük meg, gyerekek!
Így. Csináltam egy kis rántott golyót, méghozzá trézlibri és tojásból próbáltok ki a rántott golyót. Prézli és tojás. Egybeöntötök egy kis, leöntötök tányérre egy kis prézlit, folyaszt öntött, ütött. Úrjekezem, nem vagyok idelemembe. Blablablablablabla. Na. Üttök 2-3-4 tojást, ott fogjuk menni kell. Tojás. Öntötök rá prézlit, amennyit így gondoltok. Addig csináltok még kicsikét, sűrű nem lesz. Egy szóval, minek mondják, ilyen pasítnak készülően. Nézzétek meg, ezt a fasét golyót csináltam. Tojás és prézliből készült a fasét golyó. Tehát csináljuk tovább, kóstoljuk is meg. Jó? Hú, forró. Azért így lejjebb üssük, megforgassuk. Túl nagy. Igen, most itt szuper. A rántott golyó. Tehát pasi rántott golyó abból készül, hogy prézli és tojás. Igen, sűr tovább, gyerekek. Én azt hiszem, hogy csak egy kicsit, gyerekek, így. És így. Gyakorlatilag ennyi. Jó. Meg lehet tenni attól függetlenül. Nézzük meg, ha-ha-ha. Sziasztok, gyerekek, elkészült Laci, rántottak-e golyókkal együtt? Egy kis citrom mellé a gyerekek, úgyhogy ennyi a... Nézzük meg a Lacinak a rántottak-e. Na nézzük, gyerekek, hajrá, go! Te is fejtettem, mondom, hogy citromot adtam rá. Ha csipjátok itt neki. Ha csipje neki a p***t. Csipet én neki. A Lacinak rántottak-e. Gyakorlatilag. Hú. Igen. Citromot érezni, ennyi az egész citrom. Nézzük. Ennyi. Alev az a számom maradt a citromlé. No, gyerekek, vissza az egészre, kicsit komolyságra. Gyerekek, Laci rántottak-e. Tehát kirántottam a tökit golyóval együtt, egy kis, és egy kis citrom rajta.
Kóstoljátok meg, gyerekek! Kóstoljuk meg a golyóját is! Jó, akkor ezt megkóstolom! Elmegy. Nem van túl zavatos a golyó, Lacinak a golyója, amit hozott. De kicsit sósabb lett, de nem túlzottam. Nem rossz. Ilyen gyerekek, nagyon finom. Úgyhogy... Nem lehet a tököm. Nem a tett drágám, úgyhogy jó lesz életem. De megkóstoljuk, jó? Kóstold meg életem a tökötet. Jé! Nem. Hol? Tettél a citromot? Igen, kicsit úgy, hogy én fancsai popát mutattam. Ha-ha-ha! És a golyó így milyen lett? Olyan, amilyen. Nyilván, nézzétek meg, a citrom érezhető rajta, de ettől függetlenül jó. Tehát jó? Úgyhogy gyerekek? Jó lett a tök. Talán ez, ami nincs megsütve, bocsánat, hogy belekerült. Ez az egy, ami nincs megsütve. Többi minden más meg van sütve. Laci rántott töke és golyói. Megcsináltam a golyókat, a fasít golyókat. Prézli és tojás a golyók, ez meg rántott tök. Lacinak a rántott tök, amit hozott. Igen. Ízletes volt, jó volt, elment. Remek volt. És még annyit szeretnék mondani, drágám, hogy próbáltok kicsik is. Nagyon finom, nem vesztetek vele semmit.